akkor szeretném bemutatni 45 köbcent kis Fieldman barátunkat. Ez a legújabb szerzemény. A eddigi tesztüzem alatt elég jól szerepelt, mert ahhoz képest, hogy mennyibe kerül, tehát töredéke a hasonló társainak, szerintem egy elég jó láncfűrésszel találkoztam eddig. Körülbelül 2 hete használom, eddig nincs rá panaszom. Sokat eszik, de 45 köbcenti, tehát vág is. És akkor most nézzük a láncvezető és a lánc Oregon, tehát nem egy gagyi, nem is a legjobb. Arról sem tudok rosszat mondani. Most nézzük munka közben. Köbcenti. Szerintem teljesen ár-érték-arányos kis láncfűrész. És a 2 év garanciáról még nem is beszéltem. Szerintem teljesen jó vétel. Köszönöm.